Szerdától lekerülnek a boltok polcairól a hidrogénezett növényi zsírokat tartalmazó élelmiszerek. Ezek forgalmazását törvény korlátozza, mert az úgynevezett transzsírsavak érfalkárosodást, szívritmuszavarokat okozhatnak, sőt, közrejátszanak egyes daganatok kialakulásában is. A rozsírok számos betegség előidézői lehetnek, így akár daganatos megbetegedéseket is okozhatnak. Az erek falára rakódva összeszűkítik az ereket, és hát ennek kapcsán különböző szív- és érrendszeri problémákat, ami nyilván más betegség előtalaja, meg hát a betegségek zömét manapság ezek a szív-érrendszeri problémák teszik ki, tehát elsősorban ez, amit gondot okoz. A transzsírok a telítetlen zsírsavakat tartalmazó zsíradékok magas hőmérsékleten történő hőkezelése miatt keletkeznek, magyarázza a Szent Lukács kórház dietetikusa. Ami egy, talán mondjam így, hogy természet idegen, tehát ez nem fordul elő ilyen formában a szervezetben, és nem tud a szervezetünk mit kezdeni vele. Ezért most már a különböző kész meg félkész termékekben, mert ugye ez az érdekes, amit otthon magunk veszünk, állítunk elő, ott nyilván tudjuk, hogy mit tartalmaz, de amit az üzletekben különböző konzerveket, leves porokat, süteményeket megveszünk, nem tudjuk, hogy miből állnak. Ezeknek a csomagolásán általában feltüntetik a gyártók, hogy úgynevezett rozszírokat is tartalmaznak. Ezt abból tudhatjuk, ha az összetevők között a hidrogénezett növényi olajat találjuk. Február 18-ától transzsírsavak mennyisége már nem haladhatja meg az élelmiszer összes zsírtartalmának 100 grammjában a 2 grammot. Az egészségtelen élelmiszerek teljesen eltűnnek a boltok polcairól. Tehát a legnagyobb mennyiségben tartalmazzák például a levesporok, akkor ezek a bolti sütemények, linzerek, például a szaloncukorban rengeteg van. A törvényi szigor azokra az olajokra, zsírokra, zsíremulziókra korlátozódik, amelyeket önmagukban vagy valamely élelmiszer összetevőjeként kaphatunk. Az állati eredetű zsírokban előforduló transzsírsavakra nem vonatkozik a szabályozás. A dietetikus szerint a törvényi szabályozással komoly előrelépést teszünk az egészségesebb táplálkozás irányába, azonban számos más olyan egészségtelen összetevő található meg a kosarunkba kerülő élelmiszerekben, amelyeket vagy fel sem tüntetnek a gyártók, vagy legálisan mérgezhetik vele szervezetünket.